Irán a világ második legfőbb gázbirtokosa Oroszország után. Irán viszont érthetetlen okokból gyűlöli Izraelt, vagyis az Amerikai Egyesült Államokat. A szeretethiányos Izrael és a vele összenőtt Busa nagytestvér, az USA kezdenek magukra maradni ebben a tágas világban. Kilógnak. Ők diktálnak ugyan, de már egyre kevésbé veszik komolyan őket. Amióta az amerikaiak pénzelte és fegyverezte Izrael legyőzhetetlennek hitt seregét 3,5 éve Dél-Libanonban maroknyi arab partizán jól elverte, Izrael csak védtelen palesztin városok, így Gáza ellen meri bevetni hadseregét, ahonnan nem lőnek vissza, mert nincs nekik mivel. Amióta az USA a világ legfélelmetesebbnek hitt seregével sem képes békét teremteni Irakban, sőt megalázott módon még fizetni kényszerül ellenségeinek, a táliboknak Afganisztánban, nos, egyre kevésbé veszik komolyan őt és még gyöngébb csatlósait. Amíg 1000 kilométerről rakétákkal vagy a levegőből repülővel kell támadni, a technikai fölény óriási. De egy ország elfoglalásához gyalogosok kellenek, akiknek házról házra kell kifüstölniük a hazafiakat, terroristákat, helyesbitek, partizánokat, de most kapom a hírt, fundamentalistákat. Módosítanom kell, felkelőket. A közelharc óriási véráldozattal jár. Izrael is ebbe bukott bele Dél-Libanonban 2006 nyarán. Érthető washingtoni és Tel Avivi szempontból, hogy az USA szeretné bebetonozni világgazdasági, világpolitikai és világkatonai uralmát, még mielőtt az új világrend megérkezne. Ehhez viszont kézbe venné a világ kőolaj tartalékait, mert azzal zsarolható kitermelő és fogyasztó, vagyis mondjuk a kőolajból élő Oroszország és a kőolajjal termelő Kína. Sőt, amíg Amerikáé a világ kőolaja, nem kell felhasználnia saját óriási készleteit, tartalékait, tartogathatja rosszabb időkre, például az elszigetelődésre. Irán ma az USA legkisebb ellensége, mert a legnagyobb gazdasági vetétársa, egyben szövetségese, barátja az Európai Unió. De azt könnyű tönkretenni. Például blokkáddal, fenyegetéssel akadályozva az iráni földgázmezők kihasználását, azt, hogy Európa végre olcsóbb iráni gázhoz jusson, és a Nabucco majd ne orosz érdekeltségű Kaszpi gázt hozzon, erősítve az EU kiszolgáltatottságát, hanem iráni gázt. Na már most, ha Irán körül folytonos a feszültség, mert Irán, a Galád ugyanúgy atomprogramot merészel végrehajtani, mint Izrael, nos, abból az USA és Oroszország profitál. Mert amíg Irán nem szállíthat Európának gázt, addig Moszkva pórázon tarthat jó néhány európai kormányt. Amennyiben izraeli unszolásra vagy provokálásra az USA neki megy Iránnak, azzal 3 legyet üt egy csapásra. Az iráni háború hosszú időre lehetetlenné teszi az arab-perzsa öböl hajóforgalmát, az Irán által is ellenőrzött Hormuzi szoroson át. Márpedig az Európai Unió, Kína, valamint az USA számára szintén veszélyes gazdasági vetétárs Japán innen, a Hormuzi szoroson keresztül, az Arab-félszigetről, illetve Iránból kapja alapvetően kőolaját. Tehát egy Irán elleni háború esetén Európa, Kína és Japán üzemanyag, hajtóanyag, energiaforrás nélkül maradna. Ha a villámháború elhúzódik, bizony hosszú ideig gyalogolhatunk, sötétben tapogatózva, villámlások fényében. Viszont az USA valóban világgazdasági egyeduralkodóvá válna, miközben tönkretenné legfőbb konkurenciáját, az Uniót, Japánt és Kínát. Kína évi 10%-os GDP növekedésével hatalmas étvággyal nyeli az importkőolajat. Ugyanakkor Kína, Irán óriás beruházója, kőolaj és földgáz vállalkozások jelenlegi vagy jövőbeni birtokosa. Irán Kína stratégiai területe, hídfőállása az arab és muzulmán világban. A második légy. Irán egy esetleges háborúval megszűnne orosz fegyvervásárlónak lenni, mert az amerikai győzelem nem a Kalasnyikov tröszt termékeit kívánná népszerűbbé tenni. Bár amióta Moszkva álnok módon átverte Iránt a légvédelmi rakétarendszer elodázásával, amely elodázásért cserébe Obama lemondott a lengyel és a cseh rakétatelepítésekről,
Nos, amennyiben Irán amerikai megszállás alá kerülne, Oroszország nem csak fegyvervásárlóját vesztené el, de a háború révén a kaukázusi, Kaszpi-melléki és közép-ázsiai térség is veszélybe kerülne. Noha az most még orosz érdekövezet, és a kőolaj és földgáz is onnan jön orosz közvetítéssel Európába. Ráadásul Irán bekebelezésével az amerikaiak megszereznék az iráni földgázmezőket, amelyek ugye az oroszországiak után a legjelentősebbek a világon. Kétségünk nincs, hogy akárcsak Irakban, Iránban is amerikai cégek privatizálnák a földgáz és kőolajkészleteket. Az iráni gáz és kőolaj felszabadítása Oroszországot derékba vágná, és Európa azon túl már nem orosz, hanem iráni és amerikai függő lenne. A kínai vállalatok pedig távozhatnának, mint Szaddám bukásával az oroszok Irakból. Tehát nem csak Kína, de az oroszok sem érdekeltek egy iráni háborúban, főleg nem a gyors amerikai győzelemben. A harmadik légy. Irán lerohanásával Izrael ismét bebizonyítaná, az USA nem lehet meg nélküle. Mert az utóbbi időkben Amerika annyira túlnyerte magát a térségben, olyan sok arab országot lenyelt, hogy Izrael feleslegessé vált számára, perifériára szorult. Izrael túl drága hídfőállás, ráadásul a rettenetesen magas amerikai támogatásból sokat ellop, és a luxus hídfőállás, ahol semmit nem kell csinálni, mert Amerika úgy is ugrik, ha füttyentenek neki, ma már csak bajt okoz Washingtonnak. Izrael egyik baja, hogy nem vonzó, sőt inkább taszító. A washingtoni zsidó lobby is inkább Washingtonban szeret időzni, de legalábbis New Yorkban, semmint az ősök földjén. Ugye ki akar több százmilliónyi ellenség tengerében élni a várható bosszú és leszámolás árnyékában? Még ha Patriot rakétákat is telepít az USA Izraelbe, a polgári lakosságot egy világkonfliktus idején mindenképpen a közeli Európába építendő, szaporodó, zárt lakóparkokba kell evakuálni, hajókon, repülőkön, és ott kell a kimenekítendő zsidó lakosságot ideiglenesen vagy véglegesen letelepíteni. Attól függően, mi a szándék. Van-e még értelme fenntartani Izraelt, vagy be kell csukni a kiskaput, beismervén, hogy Izrael egy iszonyú áldozatokkal járó, de végül is fölösleges történelmi beruházás volt.